Ez az egyetemnek a kampusza, és az utóbbi időben, pláne az utóbbi 5 évben elég sokszintű felújítás és újraépítése van a kampusznak. Hát mindezt Konstantin Lunga rektor úrnak köszönhetjük. Egy új könyvtárat létesített és felújított, és a főépületeknek a renovációja is történik mostan. 91-ben indult az első évfolyam, 1991-ben. Most már nagyon sok végzősünk van, akik a jó hírét viszik a karunknak. Körülbelül 20 000 diák tanul itt Nagyváradon. Szedtem egy kis ibolyát, és hogyha én ezt magam használnám fel mondjuk akár ibolyás cukorra, akkor így fognám és kiteríteném, hogy kiszárítgassam. De gyakorlatilag már most látom, hogy kezd összeesni, úgyhogy az, ami itt van, az 1-2 órája már szárad? Igen, ez már 1-2 órája szárad, és köszönöm szépen, hogy hoztál még hozzá frisset. Igen. Ezeknek most így egyenként leszedjük a virágát, mert csak a virágát fogjuk megszárítani. Ez egy ilyen zentevékenység, tehát félreértés ne essék. Ide rakom, vagy hova? Ide mellé. Ezt rakom ide? Igen, csak az ibolyákat. És akkor be is tesszük a szárítóba. Igen, nagyon jól mondtad, hogyha otthonra szedünk gyógynövényeket, akkor azokat általában természetes úton szárítjuk, szobahőmérsékleten 20-22 fokon, kiterítjük minél vékonyabb rétegbe, én el is kezdem, akkor már ki is terítem ide. Most is egy nagyon vékony rétegbe fogom kiteríteni, de már géppel szárítjuk. Itt mögöttem látható a szárítógép, ebbe fogom betenni, és 2 óra alatt teljesen ki fog száradni. Ez igazából csak az időspórolás miatt jó? Igen, főleg időspórolás miatt, de más haszna is van. Mikor otthon szárítjuk szobahőmérsékleten, a sejtek ugye még élő sejtek a friss növényben, és még az enzimek tovább dolgoznak. Viszont amikor beteszem a szárítóba, 45 fok felett az enzimek inaktiválódnak, ezért a hatóanyagok jobban megmaradnak a növényben. A látogatásunknak az a célja, hogy a 3 közös PhD hallgatónkkal megbeszéljük a munkának a folytatását, hiszen ugye Ágota és Dávid Debrecenből, Diana pedig a Nagyváradi Egyetemen PhD hallgató, és ugye az a közös a 3 hallgatóban, hogy a gyógynövényeket azt ti találtátok meg, karakterizáltátok, és mi pedig ebből különböző készítményeket állítottunk elő, ami részben betegségeknek a gyógyítására, főként bőrgyógyászati megbetegedések kezelésére alkalmas, illetve kozmetikai célra is használható. Nagyon sok olyan gyógynövény van, amelyet közösen vizsgálunk, ti ugye javasoltok egy gyógynövényt, annak meghatározzátok a hatóanyag tartalmát, és utána mi gyógyszertechnológusok valamilyen gyógyszerformát találunk ki. Szilárd gyógyszerformát a Dávid esetében, illetve Ágota esetében pedig kenőcsöket, illetve krémeket. És nagyon nagy örömünkre szolgál, hogy itt van körünkben Diana, akit majd Tünde elmondja, igen, hogy abszolút nőies témát választottunk, hiszen a rózsának a feldolgozása a témája. Diana-nak a munkáját ugye egy közös PhD-n keresztül vezetjük. Ennek a végterméke egy ilyen rózsakivonatú krém lett, amelyet pszoriázis betegeken teszteltek, tehát homályvizsgálaton keresztül. Ennek a végső fázisában vagyunk most már a publikáció szempontjából. Annyira sikeres volt ez a humántanulmány, hogy még a dermatológus kolléganő is visszajelzett, hogy a pacienseken, akiket tesztelték a krémet, még kérnek belőle. Előételként a hölgyek egy színes és ízletes salátát választottak. Kék sajtot fogunk hozzá használni, és mindenféle saláta leveleket, illetve ehető virágot, illetve gyógynövényeket. Belecsempésztem egy ilyen kissé kesernyés, ízvilágú salátát is. Na, menjünk sorba. Amit fogunk hozzá használni, fodros salátát, jégsalátát, illetve azt a radicsió salátát, ami ez egy ilyen kesernyésebb ízvilágú, illetve friss rukkolát, ehető virágokból árvácskát, és gyógynövényből pedig a körömvirágot, illetve árvácskát. Kék sajttal fogunk még dolgozni, vagy fogok még dolgozni, amit a hölgyek választottak, és egy kellemes olivás, citrusos, akácmézes dressinget fogok rá készíteni. Régen padláson szárítottak, mert padláson volt elég hűvös hozzá, aránylag sötét is volt, és nagyon jól átjárta a levegő, szellős volt.
a padlás. Most már inkább ugye szárítógépben szárítunk. Mennyi időt tölt a virág a szárítógépben? 2 óra múlva kivehetjük, és teljesen meg van száradva. Mivel nagyobb mennyiséggel dolgozunk itt a laboratóriumban, ezért nagyon fontos, hogy minél hamarabb leszárítsuk a növényeket, nehogy bepenészedjenek, vagy nehogy tönkre menjenek. Ezért használjuk ezt a típusát a szárításnak. Azért kell szárítani, hogy nem menjen tönkre. Ezek szerint egyesével szedegetitek le az ibolyafejeket? Igen, ezt másképp nem lehet, egyenként szépen, de nem olyan hosszadalmas. A rózsa extraktumot, ugye ez Diana hozta nekünk Debrecenbe, nagyon megörültünk neki, mert gyönyörűek voltak az extraktumok. După ce am ajuns cu plantele la Debrecen și foarte frumoase au fost extractele și foarte plăcut mirositoare, ați făcut diferite creme în diferite concentrații și ați obținut aceste rezultate frumoase care s-au putut dovedi și în cercetările pe subiect uman. És most már ott tartunk, hogy ugye a tudományos cikket fogjuk írni Diánának, és remélhetőleg hamarosan megvédi majd a PhD-ját. És ezek igazi nőies témák, hiszen a rózsa az gyönyörű, gyönyörű virág, illatos, és ennek még kifejezetten örülünk, hogy ilyen érdekes témákat hoztunk neki. És ez az igazi határon átnyúló együttműködés. Ezeket az ibolyákat most vettük ki a szárítóból, még mindig gyönyörűek egyébként, de hogy akkor mi történik velük? Mivel a vizsgált gyógynövényekben a hatóanyagok általában kis koncentrációban vannak, ezeket dúsítani kell. Ennek pedig az első fázisa a kivonás, ami általában szerves oldószerrel történik, adott esetben etilalkohollal, tehát 70%-os etilalkohollal történik az extrakció. A hagyományos módszere a gyógyszerkivonásnak a maceráció, ami egy elég hosszú folyamat, ezért mi ezt megpróbáltuk optimizálni, és pedig egy ultrahangos fürdőbe tesszük a mintákat, így a hatékonyságot növeljük ezzel, és gyorsabban fog megtörténni a hatóanyag kivonás. Régen is készítettek macerátumokat a gyógynövényekből, akkor mennyi idő kellett, amíg a kivonat elkészült? Általában 7-10 napig szokták hagyni a mintákat anélkül. Így felgyorsítjuk a folyamatot az ultrahangos fürdőben, és 2-3 óra alatt megtörténik az extrakció. Ez az ultrahang. Hogyan gyorsítja fel a folyamatot? Hát itt egy ultrahangos keverés történik, tehát állandó keverés alatt van a minta, így a hatékonyság sokkal nagyobb. Nagyon jó. Jaj, nagyon Gyönyörűek szép. ezek a színek. Itt vagyunk egy nagyon különleges helyszínen, és ugye látni, hogy jönnek-mennek a diákok. Elmeséled, hogy hol vagyunk? Elmesélem, de először annyit szeretnék mondani, hogy ez gyönyörű. Ez nagyon szép. És még meg se kóstoltuk, és nagy biztos nagyon finom. Tehát csodálatos. Most fölcsigázzuk magunkat. Viszont most mondom egyébként, hogy hol vagyunk. A Debreceni Egyetem nagyon büszke erre az épületre, mert ezt nem régiben adták át. Ez a Learning Center, ami egyébként az orvos és egészségtudományi képzésben résztvevők használják, és ez egy nagyon különleges hely, hiszen azért járnak ide nagyon sokan, és ugye szombat-vasárnap is nyitva van, mert tulajdonképpen ez a diákoknak egy találkozó helye, ahol nagy közösségi terek vannak, ahol a diákok szeretnek lenni, szeretnek idejönni, ahol tudnak beszélgetni, együtt tanulni. Úgyhogy én azt gondolom, hogy ez egy nagyon-nagyon szép hely, és nagyon jó itt lenni. Nem tudom, hogy mennyiszer volt már, hogy így fehér terített asztal mellett tudtatok beszélgetni és megbeszélni a projekt éppen aktuális kérdéseit, de akkor így azt javaslom, hogy most kóstoljuk meg végre, hogy János mit alkotott, és kíváncsi vagyok, hogy az ízében mi az, ami neked lejön, hogy na, akkor ez tényleg az volt-e, amit elképzeltél. Több mint 200 000 növényfajt ismerünk, ezek a fejlett növények, a kormofiták. Ezeknek körülbelül a 10%-áról mondják azt valahol a világon, hogy az gyógynövény. Ez 20 000, 30 000 növényfajt jelent. Ezek közül csak 5000 növényt tanulmányoztak eddig, akár anatómiailag, akár farmakológiai szempontból, akár a hatóanyagokat kivonták belőlük. Tehát még rengeteg olyan növény van, amely
arra vár, hogy felfedezzük, hogy mit tartalmaz, hogy mi van benne. Akkor nektek itt még bőven van munkátok. Az biztos, a botanikusok nem fogják azt mondani sose, hogy befejezték a munkát. You have a force. Force is with you. Yeah. Yes. Ha kész van az ultrahangos fürdő, akkor mi történik a kivonattal? Utána következik a kivonatoknak a leszűrése, ugye, hogy eltávolítsuk a száraz anyagot belőle, a száraz növényanyagot, esetleg tisztítás és a szerves oldószernek az eltávolítása. Azt pedig a vákuumos bepárlóval végezzük. Proserpin játszik és violát szedeget, írja Ovidius. Az átváltozások legendája szerint az ifjú, gyönyörű lány lábnyomai mentén nyíltak bóbiskolva az első ibolyák. Amikor a kastélykertek, az erdei tisztások bíborba borulnak, az egyet jelent egy hosszú, lassú időszak végével. Az alázatos szépségű szirmok búcsút intenek a téli napoknak. Ez a puha, színpompás szőnyeg gyógyír a kopár tájak láttán megfáradt szemnek, de nem csupán lélekben erősít. Akiben a természet ereje lakozik, egész évben tűri a megpróbáltatásokat. Mi ez, ha nem a remény? Az ember legnemesebb erénye egyetlen apró virág szimbólumában. A népi gyógyászatban az illatos ibolyának a virágzó hajtásait és a gyöktörzsét is gyűjtik. Elsősorban a mézes cukros kivonata szerepelt a legrégebbi receptúrákban. Hatásai közül a legismertebb, hogy krónikus, elhúzódó légúti hurutos megbetegedésekben használható. Erre a célra a gyökeres gyöktörzs a legalkalmasabb. Azt azonban érdemes megjegyezni, hogy frissen leszedve még gyengébb a hatása. Ezért felhasználás előtt mindenképp ki kell szárítani. Az pedig bizonyos, hogy a kulináris élvezetek kedvelőinek nem kell már bemutatni. Az illatos ibolyát nagyon régóta használják édességek dekorálására, de önmagában szárítva és cukorral hintve, kandírozva is különleges finomság készül belőle. Finom illatú virágát már a középkorban is széles körben használták parfümök és illatszerek készítésére. Nagyon nagy hangsúlyt fektettünk a környezetünkben élő gyógynövényeknek a megismerésére, felkutatására, azoknak a hasznosítására, mert valószínűleg nem lenne arra szükség, hogy a világ másik feléről szállítsuk ide a gyógynövényeket, főleg, hogy nagyon sok esetben nem is tudjuk, hogy azokat milyen körülmények között termesztik, és nem mindig biztonságosak ezek. Tehát magyarán ismerjük meg azt, ami itt van a mi környezetünkben, és használjuk azt a problémáinkra. Igen, ez volna nagyon fontos, nem beszélve arról, hogy ezzel munkát adnánk azoknak, akik ezeket esetleg termesztik, rövidebb idő alatt jutnának el a feldolgozáshoz, ezért az ökológiai lábnyomuk is sokkal kisebb lenne, és akkor ezeknek a készítményeknek jobb hatásuk lenne szerintem a környezetre is, és ránk is.